Na hát nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket ebbe a mai gyors kis videómban, aminek az lenne az apropója, hogy Magyar Péter bemutatta a Tisza párt új vezető politikusát, ugye Kapitány Istvánról beszélünk, és szeretném, hogy későbbi videóimban is érinteni, de ha már így adódott, akkor belevágnék vele kapcsolatosan. A Shell-ről beszélek, kiemelném előre, egy nagyon fontos és érdekes gondolatmenetet szeretnék lefuttatni. A Shell-nek a tulajdonosi hátteréről szeretnék veletek beszélni. Ugye tudjuk, hogy ő a világ egyik legnagyobb, legbefolyásosabb vállalata, tulajdonosi köre, szerkezeti, érdekeltségi köre mélyen beágyazódik a világpolitikában, és a globális pénzügyi elit is ott van. Egy pár érdekesség. Kik birtokolják valójában a Shell-t? Hát ugye neki nem egy tulajdonosa van, mint azt sokan naivan hinnék, hanem ugye a világ legnagyobb intézményi befektetői, vagyonkezelői gyakorolnak a vezetésébe nagy szerepet, ők kontrollálják. Hát és doppergés, barátaim, a nagy három ott van bizony. BlackRock, Vanguard és a State Street is ott van közöttük. Hát ugye talán már nem kell bemutatni sokatoknak őket. Nagyon nagy érdekesség, hogy ugye a királyi szálak kötik a Shell-t. Ugye 2022-ben volt az, hogy kivált a Royal Dutch nevet elhagyta, hogy az angol, illetve a holland királyi címet elhagyta, és hát hova tette át a Shell a székhelyét, mint Londonba. Ugye persze a pletykák szerint a családnak továbbra is vannak ilyen nem transzparens befektetései a cégbe, de hát most ettől tekintsünk el. Nagy-Britannia. Ugye a nyugdíjpénztárak és maga a London City pénzügyi központja ugye meghatározó befolyással bír a Shell-en belül mindenféle döntéshozatali folyamatra, stratégiai döntéshozatali folyamatra, és hát érdekeltségek és globális kiterjedés szintjén is. A Shell az nem pusztán egy benzinkút hálózat, most azoknak mondom, akik esetleg nem tudnánk, ez egy hatalmas energetikai polip. Gyakorlatilag mindenhol ott vannak. És ilyenkor nem csak a tankolásnál a pénztárcáddal szavazol, hanem, figyelj, ott vannak az upstream, azaz az úgynevezett kitermelésben szinte minden egy pár országot hadd olvassak föl, Mexikói öböltől kezdve Nigérián át Kazahsztánig ott vannak a Shell. Pontosan ez adja neki ezt a politikai területi súlyát. Ugye a kormányokkal tárgyalnak, stratégiai előforrásokról döntenek, és a többi, és a többi. Aztán, ami nekünk nagyon különösen fontos most, LNG területén, ugye a cseppfolyósított földgázról beszélünk, a Shell a világ legnagyobb LNG kereskedője,